Régen volt. Hogy is kezdődött tulajdonképpen a forrás építése? Mi újpesti munkásturisták és eszperantisták kerestük a módozatokat, hogy az eszperantó nyelvet a munkásmozgalom szolgálatába állítsuk. Így határoztuk el, hogy egy tiszta, üdítő vizet adó forrás építésével szimbolikusan is kifejezzük célkitűzéseinket. A Pilis-hegységben, Csév község közelében meg is találtuk a területet. Emlékszel-e, hogy Franyó és mások milyen sok munkát végeztek, hogy a forrás mindig vizet adjon a szomjazóknak, és bizonyítsa, hogy a horthy elnyomatás legnehezebb éveiben is voltak emberek, elvtársak, akik a proletár internacionalizmus gondolatát az eszperantó segítségével elültették ebben a földben. Végül is meghirdettük az avatást. Nagyon sokan voltak a faluból is. Mintha csak tegnap történt volna. Emlékszel arra a megnyitó beszédre? Emlékszel? Egy szó hangzott el. Egy szó. Elvtársak. Elvtársak. És ez elég volt ahhoz, hogy a főjegyző rögtön bejelentse, hogy betiltja a további összejövetelt, megtiltja, hogy továbbra ott eszperantó forrás legyen, hogy ez nemzetietlen, hazafiatlan. Összetörték a forrás ajtaját, és így próbálták megsemmisíteni az eszperantó forrást. De ha onnan valaki vizet merített, a forrás vize és a forrás neve emlékeztetett mindenkit, hogy az eszmét lerombolni nem lehet. Újpestiek vagyunk, 17-19 évesek. Egész kis sráckorunk óta ismerjük egymást, együtt járunk mindenhova, jóban rosszban együtt vagyunk, haverok vagyunk. Sose tudtuk, hogy mit fogunk csinálni pontosan, nem tudtuk hova megyünk, valahol lődörögtünk. Csináltunk egy-két balhét. Egy időben szórakozásunk volt az, hogy a autógrófnak a kerekéről lecsavarni egyet a szerepsapkát. A végén már volt egy egész gyűjteményen. Kártyáztunk, össze pénzbe játszottunk, utána áttértünk a vízre. Aki vesztett, az egy pohár vizet mindig ivott. Mennyit ittál? 5-6 litert megihattam. És az egyik srác az különös szívbeteg volt, és rettentő sok vizet ivott, mert sokat vesztett. Másnap be is vitték a kórházba a srácot, és harmadnap meghalt. Mikor bejött az orgonaszezon, nem tudtunk mit csinálni, kénytelenek voltunk szedni. Tavasz utcában van egy nagyon fukar ember, mindenféle orgonája van, de ha kérnék tőle egy ilyen kis szálbimbot, akkor sem adna. Direkt leszedtük neki, amennyi volt. Hát mindig volt valaki, akinek oda tudtuk adni a késátnak, vagy ugye az a májának, vagy egy lánynak, akivel találkoztunk, annak a volt. Egyik szombaton nem tudtuk, hogy mit csináljunk. Bátyámnak támadt az ötlet, hogy menjünk el valahova kirándulni. Lajos forrásra fölmentünk Pomázról, nem bírtunk ott aludni, nem kaptunk helyet. Jöttünk visszafelé, és pont bele botlottunk a Jandaházba. Tábortűz volt ott mellette. Éreztük a kalonnának a illatát. Hát gondolkodtunk, hogy bemegyünk-e, lesz-e szerencsénk, nem lesz. Igen, kellemesen töltöttük el az estét, amikor az egyik leányka jött, hogy van itt 4 fiú, akik itt kóborognak, és nem tudják, hogy hol is fognak aludni az éjszakát. Sok fehér fej volt, azonnal leütettek, megkínáltak teával. Nagyon jó esett nekem. Nem szóltak mindjárt, hogy ennek mi a szándékuk. Talán nem is merték remélni azt, hogy az éjszakai szállást hát itt megkaphatják. Kevés kajánk volt, szahonát adtak egy botot, tűzzük rá, és a kenyére csöpögtessük rá. 11-ig tartott a tábortűz, addig énekelgettünk. Nagyon meglepett minket az öregek barátsága, mert hát az orgonás fej biztosan nem fogadott volna ilyen szívesen bennünket. Öregeket azért komálom, úgy beszélnek velünk, mint bármelyik, velük egykorúakkal. Annyira megszerettük őket, hogy keresünk a társaságukat, azóta minden szabadidőnknek van már célja, együtt szórakozunk, együtt építjük az eszperantó forrást. Dr. Ludovico Lázaro Zamenhof, sola cura Cristo en 1887, eldonis sub pseudonomo Esperanto, la internacional lingvon, compilita nel materialo de vivantai lingvoi. Samidano Wagner Borboli Tauri. Questa nazione consiste già sulla logiantaron, della scrigiurgo bialisto,
constante batalis unu contra alia. Zamenhof nascigis la penso che neutrala internacia lingvo povas esti la filo de la interpretiĝo de la homoj, de la paciĝoj. Li disponigis sian verkon per la rezervo de aŭtoraj rajtoj al la homaro. Li lasis al la vivo kreskigi, evoluigi, Ou rifuzi ĝin se ĝi montriĝus netaŭga. La tempo pravigis la penson de Zamenhof. En 1954 UNESCO oficiale rekonis la praktikan valoron de Esperanto. Ĝi proponis la instruadon de Esperanto en la lernejoj, ĉar tiu ĉi lingvo povas esti la ilo de la paco kaj internacia kunlaboro. Kimentünk az Esperanto forráshoz. Az első alkalomkor nem volt lány. Akkor a gyerekek reggeltől estig melóztak, kapáltak, ástak, tornacipő fölül folyt be nekik a víz, és nagyszerűen dolgoztak. Na, a másik alkalommal megjelent két kislány, gumicsizmába, fel a hegyre, és már nem lehetett egész délután látni. Na, hogy rosszul esett, hogy ezek a betyár srácok idejönnek, és fél nap után, mikor megjelenik két kislány, akkor abba adják a melót, és ott hagynak minket. De az agyunk és a szívünk mégiscsak azt diktálja, hogy meg kell értenünk ezeket a fiatalokat. Nem kívánhatjuk tőlük, hogy egész nap ugyanúgy dolgozzanak, gürcsöljenek, mint mi. Nekik szórakozásra is szükségük van, és ezt nekünk meg kell érteni. Megkerestek bennünket. Két külföldi kislány nagyon szeretne az Esperanto kongresszus idejére Budapestre jönni. A szövetség kérdezi, tudnánk-e anyagi segítséget nyújtani a számukra? Ó, de szeretnénk tudni, hogy milyen nemzetiségűek is. Lényegében ezek a kérdések nem döntők. Lényeges és döntő, hogy az illetők eszperantisták-e. Adódik össze a pénz. De ekkor területét te se tudták kérni Esperanto forráson. Igen, megnéztem, hogy bizony. Én voltam a revizor. Őszén is ugyanolyan, azt se csinált semmit. Csak kijött nézni. Azt értek voltak. Nem is mondtam, hogy nagyon sokat dolgoztam. Mindenféleképpen meg kell próbálnunk ezt. Lányok is eszperantisták, mi is azok vagyunk. Valahogy segíteni kell rajtuk. En la mondon venis nova sento. En la mondon venis nova sento. Himnuszerű, határozott legyen a kezdés. En la mondon venis nova sento. Kérem ezt a középsörét. Ne agavo tango piano indítsunk az Allamon eterne militanta. Allamon eterne militanta. Próbáljuk előről. Allamon denis nova sento. Allamon iras porta mogo. Per flugir et facila non te loco, lugo dialogo, ne agavo sango soifanta, dia oman, dia familion.
Magyar Népköztársaság elnöki tanácsa. A Magyar Forradalmi Munkásparaszt Kormány nevében szeretettel köszöntöm Önöket, mint az 51. Egyetemes Esperanto Kongresszus résztvevői. Mi desiras que vi fartu bone ennia parturujo, kai mi esperas que heimen venite vigardos en via memoro la estimon kai amicetson alla Hungaria popolo. El Polando, Josef Mirda, Peter Sienamicon, el Novzelando, Signoron Alan, bonvolu veni al microfono, Signoro Palu, el Sovetunio, Peter Sienamicon, el Hispanuio, Signoron González, bonvolu veni al microfono, la naturamicoi, che junulai de Uipes, serchas iliain ge correspondantoin, mi petas fraulinon begot, instrustinon, el Belguio, bonvolu veni al microfono. La naturamicoi de Uipes, serchas iliain ge correspondantoin, kai ge amicoin, kai petas ilin, bonvolu veni al microfono. Budapesto, trovigiante sulla granda acquavoglio, ie en la coro de Europo estas destinita esti grava internacia centro, urbo de grandai culturai tradizioi, de belai historiai monumentoi, de galerioi, kai de aliai artazoi. Tiel bella, kai tiel charma, che oni cutimis gin nomi regino de la Danubo, kai tiu ancau hodiau, releviginte el la ruinoi de la pasinta monito, prave portas la nomon de Perlo de Danubo. Bedaurinde, pro la lingua isolitezzo de tiu cilando, multai grandai valoroi, verai plen parfumai floroi el crescintai el la hungara grundo, restis neconatai alla cetera mondo. Cai la isolitezzo altrudata de la lingua e limigoi ne povis ne causi che la ideo de comuna internazia linguo tut homa kai egala por ciui homoi ed ne trovu echon adeptoi kai fortain apogantoi en tiu cilando jam en la tre frua periodo. Dank alla scolo kiu estas conata sub la nomo Budapesta Scolo, char Budapesto farigis por la internazia linguo tio kio estis Firenze por la itala linguo. Emlékezel? Egy szó hangzott. Egy szó. És ez elég volt ahhoz, hogy a forrást elrombolják. Elvtársak, barátaink, az Esperanto forrás eredeti formájába állítottuk helyre. Adjon-e forrás ismétlődően új erőt a további munkájukhoz minden előbejáruló szomjúzónak. Mi komencis lerni Esperanton, de tiu kiu konstruis kaj nun rekonstruis fonton Esperanton. Mi lernis la Esperanton de januaro. Kaj ĉu vi korespondas? Kun hilda knabo. Kaj tiuj ĉarmaj junulinoj kaj junuloj ĉiam trovos ĉarmajn korespondantoj. Kiu ni povas atesti? La hispana estas tre clara. Tu dum la congreso vi bone comprenis la Esperanton. Yes, la gramatiko de la lingvo estas tre facila, bona kaj bela lingvo. Vi komprenis iom? Ĉiutage pli kaj pli, ĉu ne? Estis bona ekzerco la kongreso, ĉu ne? Kaj vi baldaŭ parolos, ĉar vi jam komprenas post 2 jaroj vi estos absolute perfekta Esperanto. Kaj certe verkos almeno unu poemon aŭ poezion, kaj sendos al Dr. Szilágyi por aperigi ĝin en norda prismo. Jes, bonvenon. Bonvenon. Kaj mi rekomendas al vi direkto edzon el esperantistoj.
Estas tre bone. La sperto. Ĉu via infano parolas Esperanton? Multe parolas. Vidu, ili estas tiel junaj, nun ili naskiĝos. Kaj Esperanto nun naskiĝas. Kaj multaj tre ĝojas, ke en Hungario kaj ankaŭ en tuta mondo nun tre multaj personoj lernas la lingvon Esperanto. Ĉar tiam kreskas la deziro al komuna interkompreniĝo.